a szakszervezet azért tartotta fontosnak, hogy ma legyen eszmecsere ebben a kérdésben, mert legalább a mi olvasatunkban 1500, de van, aki 1200 kéményseprő sorsáról, 46-47 vállalkozásról, akik ezt a tevékenységet szolgáltatóként űzik, végzik most az országban, és hát mivel ebben a dologban, és hát érintve van 5 millió kémény, ahogy hallottam itt a hozzáértőktől az országot, tehát a lakosság érintve van, és ebben a szolgáltatási szektorban dolgozó munkavállalók és munkaadók. Nagyon fontos a utóbbi időben sokat lehetett hallani, gyakran lehet hallani, különösen a média jó voltából az ezzel kapcsolatos balesetekről, a tűzesetekről és a szénmonoxid mérgezésekről. Tehát egy nagyon fontos tevékenységről van szó, és ennek az átszervezése mindenképpen feszültséget kelt a résztvevők körében. Nem hiszem, hogy könnyű feladata lesz a katasztrófavédelemnek ebben a kérdésben ezt megoldani, de nagyon súlyos helyzetbe kerülnek az területen működő vállalkozók, amit majd ők fognak elmondani, és hát a munkavállalók is, akiknek persze mindenféle reményük lehetne, hogy jól végződik a dolog, de azért aggódunk, és majd ezt a szakszervezet képviselői, az őket képviselő kollégák fogják részletesen elmondani. Azt reméljük, hogy a mai beszélgetés, a mai eszmecsere, ami még egyszer hangsúlyoznám, országosan először fordult elő ebben a témában, oda vezet, hogy némi beleszólásuk legyen a munkavállalóknak, és erre a katasztrófavédelem képviselőjétől ígéretet is kaptunk, hogy a végrehajtás szakaszában asztalot ülnek a munkavállalókkal, hiszen ott a munkavállalók sorsáról lesz nagy valószínűséggel szó, és hát lehetőség lesz arra, hogy a munkavállalók képviselői kifejtsék véleményüket a folyamattal kapcsolatban és a munkavállalók sorsák jövőjét illetően. A konferencia végén arról is egy elvi megállapodás született, hogy amikor a végrehajtás szakaszába keveredik a dolog, akkor találkoznak a munkavállalók, az állam, illetve a katasztrófavédelem és a munkaadók képviselői, és a végrehajtás zsírozásában együtt fognak működni. Úgy gondoljuk, hogy ez nagyon fontos, és hát sajnáljuk, hogy országos szinten párbeszédet erre a kormány nem irányított. Ide hívtuk ma a belügyminiszter államtitkárát, aki egyéb elfoglaltságaira hivatkozva nem tudott eljönni, pedig hát a kérdések legnagyobb része felé irányult volna, és ezek most ma megválaszolatlanul maradtak, de az elkészített emlékeztetőben szereplő megválaszolatlan kérdések csak eljutnak az asztalára, és reméljük, hogy mint jó közhivatalnok erre fog válaszolni. Engedjék meg, hogy talán ne is egyből azzal kezdjem, hogy most jelenleg hol tart ez a jogszabály, és mit várható a jövőben, hanem menjünk vissza egy kicsit. Talán történelmi közös módunkban éppen erről beszéltünk, eddig nem mennénk vissza, de adáig igen, 2012 végén megszületett egy törvénymódosítás, amely 2013. január 1-től a katasztrófavédelem részére hatósági kontrollt, hatósági felügyeletet határozott meg a kéményseprő szolgáltatókkal szemben vagy mellett felett. Ez azt jelenti, hogy hatósági jogkörükben ellenőrizzük azóta is az ő tevékenységüket, mint szakmai és tárgyi feltételek megléte és a munkák elvégzése, de természetesen a hatósági bejelentések, panaszügyek intézése is. Ennek köszönhetően egy közös munkának is ez nem csak az ellenőrzésben jelent meg, hanem megtörtént események közös elemzése, értékelése, helyszínelését követően azt kell mondanom, hogy mind a kéménytüzek, mind a szénmonoxid mérgezések száma folyamatosan csökken. Ez a közös munkának a dicsérete, a közös szakmai munkának a dicsérete, hiszen mikor ezt elkezdtük, azokban az években évente körülbelül 1000 kéménytűzünk volt, ahol a katasztrófavédelem egységeit riasztották. Ez most egy 800 környékén van, 803-ról zártuk a tavalyi évet, de azt jelenti, hogy 1/5-ére csökkentettük. Megállapítva, beazonosítva azokat a körülményeket, amelyek ezeket
intézték. Gondolom, hogy jó úton haladunk azért, hogy ne kerüljön ilyenek az állampolgárok veszélybe. És akkor talán ez a legfontosabb. A mostani módosításnak is a legfontosabb üzenete, és ebben meg is egyeztünk és egyetértettünk, hogy a jelenleg szolgáltatás színvonala az nem csorbul, nem csökkenhet. És emellett kiemelten fontos, hogy az állampolgárok élet és vagyonbiztonsága nem sérülhet. Folyamatosnak kell lenni ennek az ellátásnak, folyamatosan el kell végezni ezt a feladatot. Azon a szakmai színvonalon, talán még magasabban is, amit jelenleg működik. Ezt a feladatot kapja meg tervek szerint a katasztrófavédelem, és itt szeretném elmondani, hogy említés volt azokról a létszámokról, amelyek jelenleg a 47 vállalkozásnál volt, mindenkivel számolunk, mindenkinek munkahelyet kívánunk felajánlani azon a területen, ahol eddig is dolgozott. Ez nagyon fontos, hiszen, ahogy mondtam, nem csorbulhat ez a szakmai felkészültség és az állampolgárok biztonsága. Ez a legfontosabb üzenet, hiszen a médiában itt ott megjelent, hogy nem kívánjuk átvenni ezeket a kollégákat, munkáltatói jogkörünkkel nem élve nem őket szeretnénk foglalkoztatni. Ugyanakkor ennek semmilyen reális alapja nincs, hiszen gondoljunk bele, helyismerettel, nagy-nagy szakmai tapasztalattal, rutinnal rendelkeznek azon a területen, ahol ők ezt ellátták, folyamatosan fogják ezt a feladatot ellátni a katasztrófavédelem belül. Nagy örömömre szolgált, hogy ezen a rendezvényen részt vehetünk, de mint ágazati szakszervezet kimondottan szükség van azokra a párbeszédekre, amire most például egy kerekasztal beszélgetésnél lehetőség nyílt. Munkavállaló oldalról, ha megkívánjuk közelíteni, akkor természetesen a cél közös, a lakosságnak a kiszolgálása, illetve a hasonló, tehát a katasztrófavédelemnél jelentkező tűzeseteknek a csökkentése. Ugye a munkavállalók erre szerződnek, lojálisak a cégeikhez, lojálisak a lakossághoz, illetve teljesen, maximálisan eleget kívánnak tenni annak a feladatnak, amit ők vállalnak. A kormányzati döntéseket természetesen figyelemmel kísérik, de ez önmagában némi bizonytalanságot teremtett körükben, amit én úgy gondolom, hogy a tárgyalóasztalnál párbeszédek útján meg lehet szüntetni. Többek között ezért is volt a mai nap mindenféleképpen a javaslatunk, hogy a párbeszédeket folytatni kell, és elsősorban kiemelni azt, hogy azokat a garanciákat, ami ugye egy jelen pillanatban részben elhangzott, hogy a lakosságot érintőleg meg kell teremteni, és a szolgáltatás színvonal nem csökkenthet. A munkavállaló oldalról természetesen a munkavállalóknak az életszínvonal, vagy a színvonal, a bérek alakulása sem csorbulhat. Ez mindenféleképpen egy munkáltatói törekvés is egyben, de mindenféleképpen a munkavállaló érdekképviseleteknek a feladatnak, kötelessége, aminek szeretnénk eleget tenni, és ezt mindenféleképpen jelen pillanatban egy körülmények között párbeszédünkkel szeretnénk megtenni. Ugye egy kormány törvényjavaslatról beszélgetünk jelen pillanatban, a végrehajtási tervek majd ha előtérbe kerülnek, akkor ezeket a párbeszédeket szükséges tovább folytatni, hangsúlyosan kifejteni azokat, ami egyben a munkaadói, vagy akár éppen a munkavállaló oldalról szükséges. Ugyanis egy dolog biztos, hogy változik a munkaadó szerepköre, változhat a személye, de az is biztos, hogy munkáltató munkavállaló nélkül nincs, de ugye ez visszafele is igaz, a munkavállaló sincs munkáltató nélkül. Mint a vállalkozók képviseletében megjelent Magyarországi Kémések Szövetségének elnöke, egyértelműen ismerem a másik érdekképviselet, a Magyarországi Kémések Testületének a véleményét, így megpróbálom a két szervezet véleményét összefoglalva elmondani. Sajnálattal vettük azt tudomásul, hogy a kormány a koncepció kialakításakor a szakmai érdekképviseleteknek a véleményét nem kérte ki, és amikor már a koncepciót alátámasztó jogszabálytervezetek elkészültek, akkor már csak a jogszabálytervezetről volt hajlandó tárgyalni a két szervezettel. Mind a két szervezet egyértelműen elutasítja ezt a megoldást, elfogadta ugyan a kormánynak azt a szándékát, hogy további a rezsicsökkentést a lakosság számára ingyenes legyen ez a közszolgáltatás, és meggyőződésünk, hogy a legolcsóbb, legegyszerűbb, legzökkenőmentesebb megoldás az lehet volna,
volna, ha ezeket a vállalkozásokat hozza a kormány helyzetbe, és végezzük ingyenesen a lakosságnak ezt a közszolgáltatást. Már csak azért is, mivel egy új szervnek a létrehozása a katasztrófavédelem berkein belül nem 2 forintba fog kerülni, több milliárd forintról van szó, hogy azt a apparátust, azt a hátteret, azt a szerszámoltságot, műszerezettséget megteremtsék, ami jelenleg ennél a 47 vállalkozásnál rendelkezésre áll. Ugyanakkor a jogszabálytervezet úgy döntött, hogy ezeknek a vállalkozásoknak meghagyja a közületi munkákat, így a vállalkozások feltételezhetően életben tudnak maradni. Sajnos ez nem így van. Nagyon rossz adatokra, paraméterekre gondoltak, hogy kb. 20%-nyi munka megmarad a vállalkozásoknak, de sajnos nem igaz, ez bőven 10% alatt van. Ezek a vállalkozások ebből a munkából nem fognak tudni megélni, és így bizony egyértelmű az, hogy a vállalkozásoknak most már ugye november 1 helyett, ahogy hallottuk, január 1-ével, hogy ugyan végük lesz, nagyon komoly problémák elé fognak kerülni a vállalkozások, hosszú távú hiteleket illetően, hosszú távú bérleti szerződéseket illetően, hogyan is fogják ezeket a anyagi problémákat megoldani, ahogy elbeszélve, hogy az a felszerelés, az a műszer, eszközállomány, ami a vállalkozásoknál van, teljesen piacképtelen, nagyon speciális eszközök, ezek más területen nem lehet használni, tehát értéktelenné válik, de ugyanúgy az épületektől kezdve sok minden le fog értékelődni, és a vállalkozások egyértelműen tönkre fognak menni, hogy ezeknek milyen jó következményei lesznek, nem tudjuk még. Az biztos, hogy ezeknek a vállalkozásoknak durván fél évtől 10 évig terjedő megbízási szerződéseik vannak jelenleg hatályban az ellátásért felelős önkormányzatokkal, úgyhogy valószínűsíthető, hogy 1-2 per azért meg fog indulni az adott megbízó önkormányzat, vagy akár az állam felé. Hát ez majd a jövő zenéje, hogy fog ez a dolog megoldódni. Nagyon sok kérdés felmerül, mi is nagyon sajnáljuk, hogy jogalkotói részről nem vett részt ezen a mai megbeszélésen senki, és hát ezek a kérdések bizony nyitva maradtak, mint munkavállalói, mint munkaadói oldalról. Nem tudjuk, hogy mi lesz, bizonytalan a vállalkozások jövője, a munkavállalókat azért bízunk benne, hogy az ígéretnek megfelelően lesz lehetőségük, hogy munkát vállaljanak. Én különös öröm tölt el, hogy mint főigazgató ennek a mai rendezvénynek meghívásunkra a kedves vendégeink ugye részt vettek azon a rendezvényen, csatlakoznák az előttem szólókhoz, hogy ugye szomorúan konstatáljuk bár, hogy ugye a jogalkotó kormány részéről ugye a leginkább érintett ugye államtitkár úr egyéb elfoglaltságára hivatkozva nem tudott megjelenni. Biztos, hogy számtalan kérdések volna, amire ő sokkal mélyrehatólag tudott volna nekünk válaszokat adni, de én ezúton is köszönöm Nandár Tábornok úrnak, hogy valamelyest őt helyettesítve megpróbált minden kérdésünkre határozott egyenes választ adni. Amit a munkavállalók részéről el tudok mondani, pozitívnak tudom értékelni ezt a mai kerekasztal beszélgetést, és úgy látom, hogy volt értelme, ugyanis a feltett kérdéseinkre végre úgy gondolom, hogy egy célirányosan egy olyan személytől, akinek a kezei alatt fogunk majd esetleg későbbiekben dolgozni, kaptunk válaszokat, illetve ígéretet arra vonatkozólag, hogy ezekkel a sajtóban megjelent demondákkal nem érdemes foglalkozni. Itt valójában minden magyarországi kémésneki munkavállalóra a katasztrófavédelemnek a későbbi tevékenység ellátásához szüksége van, és nyilvánvaló, hogy közös célunk nekünk, mint pedig ugye a későbbi munkáltatónak, hogy valójában a lakosság teljes mértékben biztonságban tudhassa magát kémények vonatkozásában. Amit még ugye szeretnék elmondani, és szintén számomra örömteli dolog, hogy tovább ígéretet kaptunk arra a Nandár Tábornok úr részéről, hogy a későbbi egyeztetések során számolnak velünk is, mint munkavállalókkal. Úgy érezzük, hogy ebben meg tudunk teremteni egy olyan konstruktív együttműködést, ami valójában szóval ezt a közös célunkat előre tudja vinni.